Satya ZRT! Most a kihegyezett kések akciós áron 3500 forint helyett most csak 3499 forint. Ez nagyon akciós. Figyeljék, milyen énesek! Ezzel már vágni is lehet. A reklám után az őserdő helyett egy horrorfilm jön, az elhagyatott város. Jó napot, üdvözöljük Önöket a horrorfilmben, aminek a címe... Kollégánkra várunk, hogy kimondja. Bűn a városban. Éppen kihegyezte a kését. Nem kell kommentálni. Hallották? Hallották? Jó. Azt nézzétek, Pók! Azt nézzétek! Pók! Egy benszülött! Megsebeztem! Nézzék a arcot! Papucs! A reklám után folytatjuk. Ez egy fa, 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 ez egy fa. A reklám után folytatódjon a második rész.